Nagyon sok szeretettel köszöntöm tisztelt vendégeinket, a sajtó megjelent képviselőit, az Eszterházy Károly Egyetem szokásos havi hírek sajtótájékoztatóján. A mai nap folyamán a sportos témák vannak túlsúlyban, úgyhogy a kedves vendégeinknek mondanám, hogy ezt mint egyfajta stafétát legyünk kedvesek majd átadni egymásnak, ugyanis a beépített hangrendszer kicsit duruzsol, és nem megfelelő a hangminőség a Lícon Televízió számára, úgyhogy abban szeretném a segítségüket kérni, hogy majd aki szót kap, akkor ezt a stafétát legyen olyan kedves, vegye át, és ez fogja majd a hangot kellőképpen rögzíteni. Ennyi technikai információt követően nagy öröm számunkra, hogy ilyen szépen megtelt megint a konferenciaterem érdeklődőkkel, vendégekkel, az újságírókkal. Számos témával készültünk a mai napon is önöknek, nektek, ezt már a sajtó rendelkezésére bocsájtottuk, és ahogy mondottam volt, túlsúlyban a sportos témák vannak. Némi kis borgasztronómia és természetesen a nem kevésbé fontos pályázati sikerek, amelyek számunkra nagyon nagy lehetőségeket biztosítanak itt az intézményben. De mielőtt még ezeket kifejtenénk, természetesen, ahogy ezt már megszokhattátok, első körben Liptai Kálmán rektor úrnak adnám meg a szót. Köszönöm szépen, sok szeretettel köszöntöm a sajtó képviselőit és a vendégeinket, játékosainkat, úgyhogy nagyon jó esőérzés itt lenni. Itt körbenéztem, hogy milyen is a csapat, azt látom, hogy bármerre nézek, az jut eszembe, hogy munka, és a másik irányba nézem, akkor meg azt látom, hogy siker, úgyhogy jó társaságban vagyok, ahogy ez általában szokott lenni. Úgy gondolom, hogy a mai nap, bár ugye Renáta azt mondta, hogy a sportról szól, én úgy gondolom, hogy az egyetemi filozófiáról szól. Minden sajtótájékoztató arról szól egyébként, ha valaki a hátteret nézi, vagy a mélységét, de úgy gondolom, hogy a mostani az abszolút filozófiáról szól. Arról szól, hogy hogyan gondolkozik egy egyetem, aminek nagyon sok kampusza van, hogyan gondolkozik akkor, amikor úgy gondolja, hogy női kézilabdát kellene Észak-Kelet Magyarországon népszerűsíteni, nagyjátenni, játékosokat nevelni, és akkor is arról gondolkozunk, hogy filozófia, amikor azt mondjuk, hogy a múlt pénteken ugye az Egri Bikavér szép ünnepelt Budapesten, de úgy gondoljuk, hogy ez a útnak az eleje, és a bornak van egy másik útja, és ezért gondoltuk, hogy most egy borutas aláírást is fogunk tenni, ami megint csak munkáról szól, egriborról szól, és az egyetem alázatos szerepvállalásáról szól. A pályázati sikerek sem arról szólnak, hogy most eljövünk és bejelentjük, hogy mennyi sok mindent nyertünk, hanem arról szól, hogy sok évet dolgoztunk azért, hogy most Ibolya nagyszerényen elmondhassa azt a sok milliárdot, amit az egyetem éppen birtokol. Úgyhogy úgy gondolom, hogy nagyon mélyet most nem mondanék, majd esetleg, ha aláírásokra kerül sor és kapok még szót, akkor mondanék egy-két mondatot, de azért mindig azt szoktam mondani a sajtósoknak, és most is azt mondom, hogy sohasem azt figyeljék, hogy ki van középen, hanem azt nézzék, hogy ki van körülötte, és amíg ilyen csapat lesz körülöttem, addig biztos mosolygós rektort fognak látni. Köszönöm szépen. És hát, ahogy említette volt, a közös Eszterházy szívünket nagyon sokszor megdobogtatják a különböző sportcsapataink, a vízesportokban is jeleskedünk, és hát ugye természetesen a kézilabda pályán is. Nagyon nagy öröm számunkra, hogy csapataink egyre jobb eredménnyel szerepelnek a különböző bajnokságokban, és az még nagyobb öröm, hogy itt köszönhetjük ma a Marcinka Zoltánt, a Magyar Kézilabda Szövetség sportigazgatóját, aki azért jött ma el, hogy az Eszterházy Károly Egyetem és a szövetség közötti együttműködési megállapodást kézjegyével is ellássa. De mielőtt még ezt megtennék, arra szeretném kérni kedves Zoltán, hogy legyen olyan kedves pár szót erről az együttműködésről, mondjon a sajtó megjelent képviselő. Köszönöm szépen a megtisztelő meghívást. Előzményként annyit szeretnék mondani, hogy novemberben a Magyar Képzőszövetség elnökének volt egy az edzőképzés szempontjából, azt hiszem, hogy történelmi jellegű határozott hozatala, amelynek következtében felvettük a kapcsolatot, vagy kapcsolatfelvételi szándékot jeleztünk az egyetemek felé. És rektor úr az elsőként jelentkezett erre, még azt is vállalta, hogy Budapestre jön azért, hogy erről tárgyaljunk, és így azt mondhatom, hogy első kézből Eger gyakorlatilag becsatlakozott ebbe a stratégiai irányvonalváltásba,
és kérlek, erősíts meg, rektor úr, szerintem ott azon a beszélgetésen mi azért elviekben már meg is állapodtunk, hiszen annyira közös nyelvet beszéltünk, és annyira közös volt a szándék, hogy úgy gondolom, hogy ennek a ratifikálása, most a szerződés aláírása az igazság szerint formailag tekinthető, vagy formaságnak tekinthető. Közben természetesen egy-két technikai jellegű egyeztető tárgyalásra is sor került Sporttudományi Intézet munkatársaival, úgyhogy úgy gondolom, hogy Eger tényleg úttörő szerepet játszott nem csak a tárgyalások kezdetében, hanem bízunk benne, hogy majd a képzések során is. És hogyha már a Sporttudományi Intézet megszólítatott, akkor megkérném Bognár József intézet igazgatót, hogy legyen olyan kedves, ő is mondja el, hogy mit jelent az intézmény számára ez az együttműködés. Köszönöm szépen, és hadd köszöntsek mindenkit. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy az egyetem vezetése támogat minket mindabban, amit ez képvisel. Ugye két dokumentum aláírása következik most. Egyik egy tágabb folyamatában a képzésekre irányuló, tehát nem csak az fontos számunkra, hogy a kézlabdában magas sikereket, jó sikereket érjünk el, sikeresek legyünk, hanem az is, hogy megtöltsük tartalommal a képzést is. Ugye szeptemberben indul nálunk a kézlabda edzőképzés, ahol szakedzőkkel fogunk dolgozni, ebben is együttműködünk a kézlabda szövetséggel. Ez egy nagy perspektíva, és a távlatok én szerintem csodálatosak. A másik dolog meg az lesz, hogy itt helyi szinten is próbálunk kapcsolatokat építeni. Bízunk benne, hogy ez a kettő kiegészíti egymást és a jövő irányába mutat egyrészt a szakemberképzésben, a tudományos munkában és az együttműködés más területén. Úgyhogy mindenféleképpen az intézet nevében hadd mondjam, hogy köszönjük ezt a lehetőséget a szövetségnek és az egyetem vezetésének. Bízunk benne, hogy tényleges tartalommal tudjuk megtölteni az elkövetkező években. Köszönöm. És hát a szakmai támogatottság itt van, de hát a csapat nem működne jól, hogyha nem lennének mecénásai. Itt ül körünkben Horváth Imre, aki a legfőbb támogatója a csapatnak. Egy pár szót legyen olyan kedves, Imre is mondjon a csapathoz kötődő viszonyáról. Köszönöm szépen, én is köszöntök mindenkit. Csapathoz kötődő viszony. Tavaly évben ültünk a rektorúra egy kicsit beszélgetni. Már volt egy korábbi ismeretség és rektor által felvázolt perspektíva, jövőképez számomra egy nagyon-nagyon érdekes és izgalmas kihívás jelentett. Emiatt gondoltuk azt, hogy a céggel mögé állnánk ennek az elképzelésnek, és bízom benne, hogy ezt a jövőben is fogjuk tudni, ezt az együttműködést, sőt, egyeztetünk arról, hogy ezt milyen formában lehetne folytatni. Köszönjük szépen! Hogy ez valóban továbbiakban is sikeresen folytatódik. Rektor úr, szeretnél-e még egy pár szót szólni az aláírás előtt? Én nem nagyon szeretnék unalmas lenni, de azért egy-két köszönömet hagy mondjak már el. Tehát ez a találkozó, ez tényleg úgy volt, ahogy itt előbb elhangzott. Az egy ritka dolog szerintem, amikor két ember leül tárgyalni, hogy mondjuk másfél perc múlva ugyanazt a nyelvet beszélik. Ez a sorsnak egy nagy kegye. Általában viták vannak, meg torzsalkodások, itt mi rögtön ugyanazt a nyelvet beszéltük, és nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy Eger aláírhatja ezt a megállapodást, és elindulhat azon az úton, amit nagyon-nagyon szeretnénk. De azért hagyd mondjam már el azt, hogy Juhász tanárnak nagyon köszönöm, hogy ő az én mániáimat mindig ilyen türelemmel vette, hogy én itt női kézilabdát szeretnék, és akkor is ott állt mellettem, amikor azért itt nehéz pillanatok voltak. És az, hogy mondjuk a csapat azért fölírta a nevét az újságokban, meg az egyetemi kézilabda világnak a egyik szép lapjára, a Strutka Péternek azért nagyon szeretném megköszönni. És ugyanúgy gondolom, hogy a Jordán Dánielnek azt a munkát, amit nem akkor látunk, amikor lányok gól dobnak és örülünk, meg egymást ölelgetjük, hanem akkor, amikor a feltételek megteremtődnek, amikor a mindennapok vannak, akkor nagyon sokat segített nekem. Azt, hogy Imre nagyon csöndesen nyilatkozott, az az ő szerénységéről szól, de hogy ő akkor nyújtott segítőkezet a csapatnak, amikor egy kicsit bizonytalan volt az élet. Ezek nagyon fontos dolgok, mert ugye mindig a sikernek örülünk, meg a sokgörös győzelemnek, meg a bajnokságnak, de hogy van mögötte egy nagyon-nagyon kemény, hosszú munka, és úgy gondolom, hogy az új intézetigazgatóval egy támogató légkör született meg az intézetben is, úgyhogy nagyon sok szépről és sok boldogságról fogunk beszámolni, és hát nagyon örülök, hogy most már csapat is körvonalazódik, és
nekik is köszönöm, hogy időnként már tudok mosolyogni is, hogy nem csak a munkát látom ebben, hanem a sikereket, az örömöket, úgyhogy sok sikert kívánok ennek a csapatnak, és kívánom, hogy az Esterházy közösségnek sok örömet okozzanak. Folytatjuk tovább a sajtótájékoztató témáit. Mindig nagy öröm számunkra, ha már korábban szerződött úgymond partnereink visszatérnek hozzánk, és olyan ajánlást tesznek, hogy folytassuk tovább ezt az együttműködést, talán egy kicsit kibővített, szélesebb körben. Erre lesz most példa, hiszen itt van körünkben Bíró Csaba, a Heves megyei Diák és Szabadidősport Egyesület elnöke, akivel egyszer már ilyesfajta együttműködés született, és most újra gondolták a felek ezt a fajta együttműködést. Ezt szeretném kérni most, hogy legyen olyan kedves, ezt ismertesse. Köszönöm szépen, nagy tisztelettel köszöntöm a sajtótájékoztató minden résztvevőjét, és amikor idefele jöttem a Lenkeiből, akkor azon gondolkoztam, hogy mit is kellene mondani, és én szépen föl is építettem a beszédet, de ezt most el is felejtem, mert körülmények más helyzetet hoztak. Kezdeném azzal, hogy gratulálok a női kézlabda csapatnak, és az jutott róla eszembe, hogy hát nekem is van kapcsolódási pontom, hiszen a felügyelőbizottság tagjaként rajta tartom én is a szemem, és figyelem a híreket. Gratulálok, és további sok szép sportsikert kívánok. Picit magunkról, mi a Heves megyei Diák és Szabadidősport Egyesület, a Magyar Diásport Szövetség megyei tagszervezeteként működünk, és hadd mondjam el, hogy ez egy jubileumi év, hiszen a 30. jubileumi évét éli a Diákolimpiai Mozgalom, és úgy gondolom, hogy a Diákolimpia egy rettentően jó terep arra, hogy ilyen kézilabdás lányok kerüljenek csapatba, illetve több sportágban is az utánpótlás nevelés egyik bázisa és területe lehetünk, de emellett rendkívül fontosnak tartjuk azt, hogy a felnövekvő nemzedéket az egészséges életmódra, az aktív sportos életre neveljük. Ehhez számtalan sportágban adunk lehetőséget. A Heves megyei Diák és Szabadidősport Egyesület körülbelül 6-7 évvel ezelőtt elkezdett egy olyan utat, amelyben megkereste azokat a partnereket, akikkel hatékonyabban tud együtt dolgozni. Nem titok, hogy másodikként kötöttünk együttműködési megállapodást az akkor még Esterházy Károly Főiskolával, és azt gondolom, hogy ezek az elképzelések nem csak a mappának és a papírnak szóltak, hanem egy élő, egy jól működő együttműködés volt. Nyilván az egyetemi válás egyébként is szükségesítette az eddig életben lévő együttműködési megállapodás felülvizsgálatát, de ha ezt már adminisztratív okok miatt megtesszük, akkor nézzük meg, hogy tudunk-e tartalmában is javítani. Én azt gondolom, hogy intézményvezető úrral nagyon jól kezdődött az ismerettségünk, hiszen, ahogy Rakter úr is elmondta, másfél percen belül ugyanarról a nyelven beszéltünk, és megtaláltuk azokat az új lehetőségeket, amelyben egymás partnerei lehetünk. Úgy érzem, hogy számunkra nem csak a Diákolimpia szervezése és a gyerekek aktív életre nevelése a fontos, hanem fontos a szakmai érdekképviselet. Ezért építjük ki kapcsolatrendszerünket, azon kívül, hogy a főiskolával, vagy az egyetemmel, a Heves megye önkormányzatával, valamint Eger, Gyöngyös, Hatvan és Hevesváros önkormányzatával is van élő együttműködési megállapodásunk. Úgyhogy bízom abban, hogy a tartalmában is megújuló együttműködési megállapodás továbbra is mind a két fél számára hasznos lesz, és bízom benne, hogy a hallgatók több lehetőséget kapnak arra, hogy a terepen gyakorolhassanak,
mi pedig örömmel fogadjuk azokat a felajánlásokat, amit az egyetem felénk tesz. Ezt példaként csak említsem meg a tavaly novemberben a díszteremben tartott díjátadó ünnepségünket, ahol Horváth László országgyűlési képviselő, Balogh Gábor a Magyar Diáksport Szövetség elnöke és rektor úr is méltatta a munkánkat, és a gyerekeknek, a kollégáknak egy igazán élmény volt eljutni ide a díszterembe. Úgyhogy én bízom benne, hogy a továbbiakban is élő és hasznos együttműködésben fogunk együtt dolgozni. Köszönöm szépen! Egyre rövidebbeket fogok mondani, mindenki megnyugtatására mondom. Tehát, hogy azt kell látni, hogy ez egy nagyon fontos, és nem is szeretnék ehhez semmi pluszt hozzátenni, ez így tökéletes. Azt kell látni, hogy minden megállapodás egy további kapcsolatokat indukál. Tehát az, hogy a Balogh Gáborral nagyon jó a kapcsolatunk, és Eger egy első számú gondolat a fejében, amikor arról szól, hogy mondjuk egy rendezvényt hova kellene vinni, kivel kéne együttműködni, mindig benne van a fejében, és ezt intézet igazgatóriára legjobban, mert hogy aláírjuk ezt a megállapodást, és egyébként a Balogh Gábornak, hogyha valamilyen ötlete van, akkor az intézet igazgatót fogja keresni. Úgyhogy minden mindennel összefügg, érdemes az embernek jót tenni a világban, mert valamikor biztos visszakapja. Köszönöm. Köszönjük szépen, és akkor, ahogy azt már előre jeleztük, most akkor rátérnénk a borútra, hiszen azért azt mindnyájan tudjuk, hogy a mértékletes minőségi borfogyasztás úgy szintén hozzájárul azért egészségünk megőrzéséhez, lelkünk karbantartásához, úgyhogy azért is nagy öröm számunkra, hogy itt üdvözölhetjük Lőrinc Györgyöt, aki az Egri Borút Egyesülettel kötendő megállapodás részleteibe avatja be a sajtó képviselőit. Ezt elvisztem. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Lélegzetelállító dolog az, hogy pontosan egy nagy egyháztanító ünnepnapján lehetünk itt, és a 15 éves Borút Egyesület életében egy történelmi megállapodás jöhet létre. Gyakorlatilag Magyarország, ez természetesen az Egri Borvidék Tudási Központjával, Centrumjával, Kutatási Intézményével. Nagyon-nagyon nagy megtiszteltetés ez, és mi egyébként alapvetően inkább csak hálával gondolunk arra az eddigi támogatásra, amit kaphatott az Egri Borút Egyesület, és rajtunk keresztül az Egri Borvidék az egyetemtől, és ez a megállapodás valójában egy kicsit csak úgy a gyűrű felhúzása, úgy gondolom, ami azt mondja, hogy talán örökké, és bízunk nagyon ebben a dologban. Nagyon jól tudjuk, hogy ez az egyetem nagyon komoly áldozatokat hoz a magyar borkultúráért, természetesen a bortermelésért, kutatási szinttől kezdve teljesen a művészet és a borkultúra minden ágában. Mi, mint kis egyesület, ami egyébként már Pádua Szent Andal a szegényeknek is a védőszentje, mi, mint kis egyesület természetesen nagyon-nagyon szívesen segítünk mi is a nagyoknak, ami persze a magunk módján lehetséges. Az Egri Borút Egyesületnek a tagjai bortelmelei természetesen eddig is és a jövőben is nagyon szeretettel adnak kutatási lehetőséget, mint területet, gyakorlati helyet a hallgatóknak, és persze minden olyan együttműködés, ami a borkultúrát és a borturizmus szolgálja, az nagyon-nagyon nagy dolog, ami számunkra összefoglalva. Nagyon köszönjük, hogy itt lehetünk. Rektor úrnak különösen köszönöm azt a segítséget, amit az Egér borvidéknek adott eddig is, és nagy örömmel írjuk alá ezt a megállapodást. Meg szeretném kérni a sajtó képviselőit, hogy holnap ne az legyen már a szalagcím, hogy az egyetem elindult a borúton, mert ugye Renáta ugye ezt mondta, hogy elindultunk a borúton, tehát hogy ezt tegyük, tehát hogy a borúttal, mint egyesülettel írunk alá egy szerződést. Úgy gondoljuk, hogy a
arról a művészetről szól ez a világ, amit a borászok csinálnak, mi ennek alázatos szolgái szeretnénk lenni. Tehát mi úgy gondoljuk, hogy teljesen igaz, amit Gyuri mondott, hogy mi folyamatosan együtt dolgozunk, csak úgy gondoltuk, hogy ezt jó lenne sajtónyilvánosan is megjeleníteni, hogy igen, mi együtt megyünk ezen az úton, de mi szolgáljuk ezt a történetet, tehát soha se lesz egyetlen boron sem, egerbe kivéve a miénken, rajta az, hogy az Esterházy Károly Egyetem kutatásai és oktatásai segítették ennek a kiváló bornak a létrejöttét, de hogy mindenki tisztánlása, ezt nem is igényeljük. Tehát mi ezt szolgálni szeretnénk, hogy Eger tényleg a legjobb legyen, hogy Európában mindenki tudja, hogy hol van. Ugye Bordóban már sokan tudják, hogy hol van Eger, hála a sok nyertes bornak, de azt szeretnénk, hogyha mindenki, ha dönteni kell egy borfogyasztásra, akkor Eger lenne a fókusz, és akkor az a mondás igaz erre inkább, amit szoktam idézni itt, hogy ez egy arab mondás, ami úgy szól, hogy a rózsát adó kézhez mindig tapad egy kis illat. Tehát úgy gondoljuk, hogy az nekünk elég, hogy tudjuk, hogy Eger, meg tudjuk, hogy itt van egy egyetem, de valójában mi segíteni szeretnénk, és az, hogy mi közös nyelvet beszélünk, az nagyon-nagyon jó. Úgy gondoljuk, hogy itt ugyanaz igaz, mint a kézilabdánál, hogy nincsenek viták, hanem csak munka van. És az, hogy most már a borútnak egy picike kis borozdája lehet az Egri Egyetem is, az nagyon-nagyon jó dolog, mert ugye márciusban az első borunkkal is megjelentünk, úgyhogy reméljük, hogy ha nem is egy nagyon-nagyon széles stráda lesz a miénk ezen az úton, de azért egy kicsit növekvő utunk lesz ebben a borútban, és ígérjük, hogy alázattal fogjuk segíteni a munkáját az itt élők, alkotó borászoknak. Köszönöm. Kedves rektor úr, hoztam valamit. A Borút Egyesület nevében szeretném ezt átnyújtani. De gyakorlatilag a legámulatba ejtőbb üzenettel, amit én néhány hónapja ezelőtt egy János levélben olvastam. Ki Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. Ezt kívánom az egyetemnek, és persze mindenkinek, aki itt van. Sok szeretettel. Köszönjük szépen! A sajtótájékoztató utolsó napi rendi pontjához értünk, ahol is elbüszkélkedhetünk, ahogy említettem az elején, legfrissebb pályázati sikereinkkel. Prokajné Szilágyi Ibolya osztályvezető asszony ismerteti ezeket. Köszönöm szépen! Igyekszem kapcsolódni az előző témákhoz, ugyanis számunkra is igen, jó fittségre és erőnlétre volt szükség az elmúlt hónapokban, ugyanis egy nagyon aktív pályázati időszakon vagyunk túl. Számos pályázatot nyújtott be az egyetem az elmúlt fél év során, és hát megjöttek a nemhogy az első, de a igen szép sikerek is, ezekről szeretnék most beszámolni. Pályázatot nyújtottunk be infrastruktúrális fejlesztés kapcsán, aminek keretében ez egyik nagy álmunk fog valóra válni, a Lányka úti kampuszunk egyik legrosszabb épülete, az úgynevezett Delta épület fog megújulni és új arcot, új tartalmat kapni a következő években. Ez a pályázat biztosít arra is lehetőséget, hogy az egyetem oktatási és kutatási infrastruktúrát fejleszteni tudjuk, így az elkövetkezendő években ezen a területen is megújulás várható. Egy új utat kezdtünk el akkor, amikor egy szlovák-magyar együttműködés keretében szlovák-magyar együttműködési programba pályázatot nyújtottunk be, és itt már is kapcsolódok egy picit a borhoz, ugyanis itt a Tokaj-hegyalja 27 települését fogja ez a pályázat érinteni, egy közös együttműködésben a Kassai Egyetemmel. Ez a pályázatunk szeptemberben fog indulni, de a nyerés sikeréről már informáltak bennünket.
Nagy örömünkre szolgál az, hogy az EFOP 343-as konstrukcióban az Eszterházy Károly Egyetem fejlesztésére a felsőfokú oktatás minőségének és hozzáférhetőségének együttes javítás érdekében egy igen szép összeget nyerhettünk. Ennek keretében szeretnénk a felsőoktatási részvétel növelését biztosítani, a lemorzsolódást mérsékelni, ami a tanulók körébe tapasztalható. Ehhez számos tevékenységet terveztek a szakértő kollégák. Tanulmányi és életvezetési tanácsadás fog elindulni, tanulási technikák elsajátításába fogjuk segíteni a hallgatókat, és szeretnénk ösztöndíjakkal a női hallgatói létszámot az informatika területén növelni. Javítani szeretnénk a hallgatók munkaerőpiaci kompetenciáit és gyakorlati készségeit fejleszteni, és kapcsolódnék egy picit a sporthoz, a sportiroda fejlesztése is része ennek a pályázatnak, aminek a keretében szeretnénk hozzájárulni, hogy a testmozgást végző hallgatók számát növeljük az egyetemen. Az oktatásban résztvevő humán erőforrás minőségi fejlesztése is szerepet kapott ebben a pályázatban, ugyanúgy, mint a képzési programjainknak az átdolgozása, már folyik az a munka, aminek keretében az összes képzési programunkat átdolgozzák a kollégák, a redundanciamentes tantervi struktúra megteremtésének érdekében. Egy másik igen kedves gyöngyszem számunkra a duális képzésbe való bekapcsolódásnak a lehetősége. Ennek a pályázatnak már volt 2014-15-ben egy előzménye, ami akkor sikeresen zárult, és azóta már megindításra kerültek duális szakok. Ezt szeretnénk bővíteni, és duális képzési formát bevezetni 8 alapszakon. Itt újra kapcsolódik egy picit a borhoz, ugyanis szőlészborász területen is duális képzést szeretnénk indítani a jövőben. Fontos része ennek a pályázatnak a gazdasági szervezetekkel történő kapcsolattartás, vagy a gyakorlatorientált oktatást támogató taneszközöknek a kidolgozása, megteremtése. A sajtóközleményben majd láthatják a részleteket. Itt egy dolgot szeretnék még kiemelni. Ez a pályázat biztosít számunkra arra lehetőséget, hogy egy tankonyhát és tanéttermet alakítsunk ki a Lányka úton. Ugye az idejében elkészült az a gyönyörű épület, ami egy aktív házként funkcionál a Lányka út 4 szám alatt, és ennek a felső szintjén fog helyet kapni egy tanétterem, az alsó szintjén pedig egy nagyon modern tankonyha, és reményeink szerint az őszi időszakban ez majd meg is tud nyílni, és elkezd funkcionálni. Én ezekkel a hírekkel készültem, és köszönöm szépen a lehetőséget. Bocsánat, csak egyetlen fél mondat a sajtóképviselőinek, hogy nekünk ugye a házi használatra, amit mindenki tudja, hogy mi a Delta épület, de a sajtónak mondanám, hogy ez ahol a művészeteknek az épülete van, ez az épület, tehát hogy mindenki tudja hova tenni ezt a felújítást. Mi kapcsolódva Ibolyához szeretném a sajtóképviselőit is most itt személyesen meginvitálni, azt gondolom, hogy rektor úr nevében is pénteken a C épületbe, az általa már említett gyönyörűen megújult C épületbe, ahol a Nemzeti Hírközlési Hatóság segítségével egy fantasztikus új terem kerül kialakításra, és ezt pénteken adjuk át a sajtóképviselői előtt, bízunk benne, hogy ott is találkozunk majd. A mai napra ennyi témánk jutott, de természetesen szeretettel várjuk a sajtóképviselőit a következő rendezvényeinkre is, hát és igencsak közelednek az oklevél átadó díszünnepségek, számunkra az egyik legfontosabb rendezvény itt az intézményben, természetesen ott is számítunk a sajtó megtisztelő figyelmére. Vendégeinknek köszönjük szépen, hogy megtiszteltek a mai napon, és itt voltak velünk. Mindenkinek további kellemes napot kívánok, interjú készítésére majd kint lesz lehetőség. Köszönöm, szép napot mindenkinek!